Dobrý deň, prajem szép napot kívánok. Neviem, či sa pamätáte, tu vybuchol v tornáli byt. Itt felrobbant a gáz, itt tornán. Égtem, azt tudom, hogy égtem. Valahogy felébredtem, vagy mit? Azt sem tudom. A boli traja zranení, 3 sérült volt. Jeden starší, najstarší z nich zomrel, ale legidősebb meghalt sajnos. A teraz ideme pomáhať jednému z nich. Most megyünk segíteni az egyikőjüknek. Hasonlók a keze, meg az arca, aj tvár, aj ruky mu zhoreli od toho výbuchu plynu. A ideme sa pozrieť do Gemera za pánom Aladárom, és megyünk megnézni Aladár urat, hogy milyen segítség kér. Sme za Aladárom, jöttünk Aladár úton. Köszönjük. És hol van? Ott van. Takže tu je Aladár. Takže tu sme u Veroniky, itt vagyunk Veronikona is, és a férje az Aladár, jej muž je Aladár. A veľmi pekne ďakujeme aj všetkým vám, ktorí nám pomáhate, darujete dary a ktorí nám pomáhate zdieľaniami v skupinách po celom Slovensku. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek, aki segít megosztások, egész Szlovákián, csoportokba, aki segít adományokkal. Nagyon szépen köszönjük nektek. Aladár, mire lenne szükség? Ott valami élelmiszerre, és csak higiéniára volna szüksége, meg valami, hogy mondjak, az pénz, vagy mi. És bevásároltunk nekik, nakúpili sme im, vďaka Ági Várady, hála Ági Váradinak bevásároltunk 50 € értékben, za 50 € sme jej nakúpili. Veronika elvesztette az apuját is ebbe a robbanásba, v tomto výbuchu stratila od syna a tiež aj muž takto dopadol, a férje is. Így van, most prešli obrovskou tragédiou, nagyon nagy tragédián vannak túl, segítsük egymást, pomáhajme si navzájom, zbierajme tam hore v nebi poklady, nie tu na tejto zemi, ne ezen a földön gyűjtsük a kincsét, ha ott fent a mennybe. Vagy kéne nekem az orvosokhoz járkálni, aztán tudok mivel, hogy... Takže Aladár by potreboval nejakú drogériu, nejaké potraviny, lebo takto nevie ani do práce ísť, itt nem tud menni munkába se szegény. Vidíte, aké tragédie sa stávajú. Hogy álltok pénzileg, Veronika? Ako stojíte finančne? Hát nagyon nehezen igazi, mert amit kapok én szociális segélyt, ha mindent kifizetik, akkor semmi nem marad jó formán. Így Itt van velünk Lajcsi Dáni is, to je s nami aj Lajcsi Dáni, stále nám pomáha s vlastným autom, vlastným benzínom, vo vlastnom čase. Veľmi pekne mu ďakujeme, nagyon szépen köszönjük neki. Hľadáme takúto dobrú dušu aj v Rožňave, ilyen jó szívű embert keresünk Rožňovon is, takže keď ste z okolia Rožňavy, pridajte sa k nám, ha Rožňov környékről vagytok, csatlakozzatok hozzánk, úgy, ahogy Lajcsi is ma hosszú időkön át segít, Lajcsi nám už dlhý čas pomáha. Z dola kožu mu dali na tie dve ruky. Úgyhogy innen szedték le a bőrt, hogy a kezén. A musia chodiť po doktoroch do šace, stále na kontroly. Takže nič im neostáva. Všetko, keď vyplatia tie sociálne, čo mali, tak nič neostáva. Aladár pracoval ako murár. Aladár úgy dolgozott, mint kőműves, és most nem tud munkába se járni, nagyon nagy fájdalmai vannak, má obrovské bolesti. Pán Boh skúša, že ako sa zachováme. Isten próbára tesz minket, hogy járunk el. Takže kto by vedel pomôcť, a dole v komentári bude mať potom číslo účtu, napíšu, kto by vedel pomôcť číslom účtu, aki tudna segíteni, a számlaszámon már lent lesz hozzászólásba, ott lesz lent írva. Kto by vedel pomôcť im finančne, aki tud, segítsetek pénzileg is. Hoztunk élelmiszert, doniesli sme nejaké potraviny, ale kto by vedel ešte potraviny, drogériu, aki tudná még segíteni élelmiszerrel, drogérióval, és főleg pénzileg, hogy nyugodtan élhessenek, és megjavuljon az állapotja Aladárnak is, és tudjon ma munkába menni, aby vedel chodiť Aladár do práce. Teraz tie ťažké časy, pomôžme im aj Veronike, teraz pochovala aj otca, most eltemette az apuját is. Život je len jeden, életünk csak egy van. Míg tudunk ezen a földön, segítsünk másokon, kým vieme, pomáhajme všetkým okolo seba. akkor az anyamat hordom az orvoshoz,
nem tud szegény aludni. Azóta, mióta robbanás van, nem tud aludni? Nem, pedig azért látta az apja ég, nagyapja, akkor az évikét. Nagy tragédia, no. Kérjük szépen, jó szívű emberek, segítsetek. Prosíme vás, dobrí ľudia, pomáhajme si všetci navzájom. Sose tudjátok, ki lesz közülünk bajba holnap. Nikdy neviete, kto z nás bude potrebovať pomoc zajtra. Ďakujeme stádeto z Gemera, nagyon szépen köszönjük innen Gömör nadácii Charity Agape, pani riaditeľke a pánovi predsedovi. Nem bírja, nagyon nagy fajdalmak vannak, má obrovské bolesti, veď taký výbuch prežil, olyan robbanást élt át, úgyhogy még köszönjük Istennek, hogy itt van Aladár is velünk, ďakujeme Pánu Bohu, že Aladár je tu s nami. Vďaka vám plníme sny. Hála nektek teljesítünk álmokat. Mit üzennél a jó szívű embereknek? Azt, hogy mindenkinek megköszönöm azt a segítséget, ha tudnak nyújtani. Minden jó szívű embernek. Takže veľmi De most pekne, nagyon nehéz nekünk, de már csak jobb lesz. takže si pomáhajme, všetkým vám praje všetko dobré, čo rozdáte vám praje späť a Igen. pomáhajme si navzájom. Takže tu sú potraviny, itt vannak az élelmiszerek, amit hoztunk. Köszönjük szépen jó szívű embereknek. Ďakujeme dobrým ľuďom, ďakujeme Ági Várady, nagyon szépen köszönjük Ági Várady. Aladárnak leégett így a két keze, hogy a kabátja is égett. Igen, a sapkám is, ami volt rajta, az arcom is leégett minden. Takže aj čiapka mu zhorela, aj kabát mu zhorela, teraz aj tvár má, tak vidíte. Takže prosíme, dobrí ľudia, pomôžte. Nagyon szépen köszönjük a jó szívű embereknek, akik segítenek. Ďakujeme pekne aj tu, v tomto obchode. Nagyon szépen köszönjük ebbe az üzletbe is. Majiteľke, pani Gotthardovej a tulajdonosnak Gotthardnének és a családjának a jej rodine stále nám pripravujú nákup, mindig elkészítenek nekünk így élelmiszert, és mint ma csak kifizessük, mi už iba vyplatíme. Ďakujeme aj pracovníkom v tom obchode, nagyon szépen köszönjük az üzletbe az eladónőknek is. Isten áldja őket, minden jószívű embert, nech Pán Boh žehná všetkých dobrých ľudí s veľkým srdcom. Mit üzenne a jószívű embereknek, akik Köszönöm segítenek? szépen, aki tud segíteni nekem. Ďakuje veľmi pekne dobrým ľuďom, ktorí by mu pomohli v tejto ťažkej situácii. Od hol ég az apja, lánya me lássa. Ő szedte elő a sapkot, meg a... No, ami rajta volt, mert igazán még akkor tél Aha. volt, no, nem tél volt, a hideg. Azt akkor ő vette le róla a kabátot, sapkot. Igazán nagyapja ott látta, hogy égő, neki nagyon meg volt égő, ő azt mondja, Veronik, őről lenyírták a pizsamot. És attól ott voltunk, ott ültem vele, ott feküdtem, de nem, jó iszkán voltam. Az orvosok nem mondtak semmit, de egyébként nekem sem. Csak attól tudtam elég, hogy a Jan nekem írt, vagy valaki ott ma megkapta. Mondom ki, meg ott beszéltem most még az orvoshoz még. Azt akkor igazán mindenki menekült, Évike vitte a gyerekeket, akkor ő magát mentette, akkor Mazsi ugyanúgy kiszállt, Mazsinom elemeit, ő visszafele eszmétus visszament. Tudtam, hogy égtem, azt tudtam, hogy égtem, már gázat kirobban. Hát a nyomóstól elcsapott engemet, azt tudom, hogy hova égtem. Végképpen. Égtem, azt tudom, hogy égtem. Valahogy felébredtem, vagy mit, azt sem tudom. Azt valahogy kimentem az udvarra, mert ott a szerencsé. Most körülben nem azt tudtam az orvosokat protégálni. Hát végig úgy, vagy ennyi. Azt megadott, hogy a máma ott tökszeként. Rozdávajme všade radosť a pomáhajme si navzájom všetci. Adjuk szét ezt a sok örömöt magunk körül, és akkor ott lesz kincsünk fent a mennybe, tam budeme mať poklady hore v nebi. Stadeto z Gemera, pozdravujeme všetkých dobrých ľudí innen Gömörről, minden jószívű embert üdvözlünk, sziasztok, ahojte, a stadeto z Gemera z Lajcsi, minden Gömörről Lajcsiva is.